Üdvözlöm, Berecki Miklós vagyok. Kérem, szálljon rám néhány percet, hogy jobban megismerhessen. Rendbe rakjuk a focipályát, és rendbe rakjuk Soroksárt is. Nem pénzkérdés. Gyökeres változást Soroksáron. Szimpatikus, aranyos, fiatal, hölgyekkel jövő. Így van. Jó napot kívánok, Rig Lajos vagyok, a Jobbik országgyűlési képviselője. Kérem, október 2-án támogassa Berecki Miklós szavazatával, hiszen szívügyeként kezeli Soroksár sorsát, főleg az egészségügyi ellátást. Rengetegen eljöttek az egészségnapunkra, nagyon boldogok vagyunk, és sorban állnak, hogy találkozhassanak Rig Lajossal, és megismerhessék a programunkat. Döntöttem, hogy a barátaim segítségével kesztyűt húzunk, és szemetes zsákokba összeszedjük a szemetet. Ha már az önkormányzat nem küld ide ki 3-4 konténert és a közmunkásokat. A választásokig is folytatjuk ezt az akciót, majd ezt követően is, mert azt szeretném, hogy Soroksár megtisztuljon. Amit most látott, az csak a kezdet. Ígérem, hogy fejlődési pályára állítom Soroksárt. Október 2-án számítok a szavazatára. Köszönöm a figyelmet.